Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Akinek az Úr az Istene, a nép, akit örökségül választott magának. Örvendezzünk mindjárt az Úrban, ünnepi napot ülvén, Szent Ágoston püspök tiszteletére, kinek ünnepén örülnek az angyalok, magasztalják az Istennek fiát. Az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Úrunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvéreim, az Anya Szent Egyház mai napon Szent Ágostonról emlékezik meg. Emléknapként van feltüntetve a direktóriumban, de rendünkben Szent Ágoston püspök és egyháztanító ünnepi rangra van emelve, mivel hogy Szent Ágoston reguláját kapta meg a közösségünk 1308-ban a Szent Széktől, hogy aszerint rendezze be életét. Római birodalomhoz tartozó Észak-Afrikában született pogány apától és a buzgó keresztény Szent Mónikától, akinek ugye tegnap ültük az emléknapját. Vallomások című önéletrajzából ismerjük Isten keresését és erkölcsi vívódását. Milánóban szónoklat tanár lett, ott szakított bűnös életével, Szent Ambrus püspök keresztelte meg. Ágoston aztán visszatért hazájába, ott pappá, majd Hippó városának püspökévé lett. A legnagyobb gondolkodók egyike és jeles hittudós. Nem hagyta el híveit akkor sem, amikor a várost a vandálok körülvették. Az ostrom idején halt meg, 430-ban. Testvéreim, mindannyian rászorulunk Isten irgalmára, szálljunk magunkba, és bocsássunk meg szívből egymásnak, hogy Isten irgalmára mi is méltók legyünk. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos,
mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, s vezessen el az örök életre. Dicsőség a magasságban Istennek. És a földön ékesség a jó akaratú embereknek. Dicsőítünk téged, áldunk téged, imádunk téged, magasztalunk téged, Könyörögjünk. Istenünk, újítsd meg egyházadban azt a lelkületet, amellyel betöltötted Szent Ágoston püspök szívét, hogy mi is egyedül téged szomjazzunk és keressünk, igaz bölcsesség forrása és minden szeretet szerzője. A mi Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Szent Lecke, Szent János apostol első leveléből. Testvéreim, szeressük egymást, mert a szeretet Istentől van. Mindenki, aki szeret, Istentől van Istent. Aki nem szeret, nem ismeri az Istent, mert Isten a szeretet. Isten szeretete abban nyilvánult meg, hogy az Isten elküldte a viszőt fiát, hogy éljünk általa. A szeretet nem abban áll, hogy mi szeretjük Istent,
hanem hogy ő szeret minket, és elküldte fiát bűneinkért engesztelésül. Szeretteim, ha Isten így szeretett minket, nekünk is szeretnünk kell egymást. Istent soha senki nem látta. Ha szeretjük egymást, Isten bennünk marad, és a szeretete tökéletes lesz bennünk. Abból tudjuk, hogy benne élünk, ő pedig bennünk, hogy a lelkéből adott nekünk. Mi láttuk és tanúságot teszünk róla, hogy az Atya elküldte a fiút, mint a világ üdvözítőjét. Aki vallja, hogy Jézus az Isten fia, abban az Isten benne marad, és ő is az Istenben. Megismertük a szeretetet, amelyet Isten helyezett belénk, és hittünk benne. Az Isten szeretet, és aki megmarad a szeretetben, az az Istenben marad. Ez az Isten igéje. Én Uram Istenem, taníts meg igazságaidra engem. Én Uram Istenem, taníts meg igazságaidra engem. Hogyan tisztíthatja meg útját az ifjú, úgy, hogy megtartja tanításodat. Egész szívemből téged kereslek, ne engedd, hogy parancsaidtól eltérjek. Én, Uram Istenem, taníts meg igazságaidra engem. Szívem mélyére rejtem szavadat, nehogy vétkezzem ellened. Áldott vagy, Uram Istenem, taníts meg igazságaidra engem. Taníts meg igazságaidra engem. Elsorolom ajkammal szádnak minden rendelését, végzéseid útján nagyobb örömre találok, mint bármilyen gazdag. Veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Abban az időben Jézus így beszélt a tanítványokhoz. Ti ne hívassátok magatokat mesternek, mert egy a ti mesteretek, ti pedig mindnyájan testvérek vagytok. De atyának se hívjatok senkit a földön, mert egy a ti atyátok a mennyei. És tanítónak se hívassátok magatokat, hisz egy a ti tanítótok Krisztus. Aki a legnagyobb köztetek, az legyen a többi szolgája. Aki önmagát felmagasztalja, azt megalázzák, és aki önmagát megalázza, azt felmagasztalják.
Ezek az evangélium igéi. Adunk téged, Krisztus. Kedves testvéreim! Egy olyan evangéliumi részletet hallottunk, amelyben Jézus a tanítványoknak fölhívja a figyelmét, hogy miképpen ne hívassák magukat. Itt természetesen nem arról van szó, hogy, mert ugye itt sokszor tapasztaltam ezt és találkoztam ezzel a jelenséggel, mikor ez az evangéliumi részlet valahogy valakinek eszébe jutott, mert a fülébe jutott, pedig nem vallásos, nem olvassa az evangéliumot, de valahol hallotta, akkor támadott, hogy a papokat miért hívják atyának. És akkor mindig visszaszoktam kérdezni, hát a pedagógusokat miért hívják tanárnak? Akkor ugyanúgy őket sem szabadna tanárnak hívni, ha a papokat nem szabadna atyának hívni. Vagy a szakmunkás oktatókat miért hívják mesternek? Sőt, hát ugye vannak, akik mestervizsgát tesznek szakmunkások. Mert a szakmájuknak a mestereivé váltak. Tehát ugyanezek a kérdések fölmerülhetnek más hivatásokkal szemben is. De persze ilyen esetekben nem, elsősorban nem az a cél, hogy tisztázzuk ezt a kérdést, hanem inkább az, hogy támadjuk az egyházat és annak papjait. Itt Jézus nem erről beszél, hogy nem szabad mesternek szólítani senkit, tanítónak sem, atyának sem, hanem arról van szó egyszerűen, hogy senki ne helyezze magát sem Krisztus elé, sem a mennyei atya elé. Ennyire egyszerű a történet. Nem bonyolult, mindenki számára érthető. A kérdés az, hogy mennyire vagyunk nyitottak az Isten felé, vagy mennyire zárkózunk be az Isten elől. Szent Ágoston, amikor még se püspök, se egyháztanító, de még szentnek sem volt mondható, élte nagyvilági életét, volt egy élettársa, összesen házasodtak, volt egy közös gyermekük, és ugye szónoktant tanított. Érdekes volt, csanádatyánk egyszer úgy megkérdezte, hogy fölmerült benne a kérdés, és ezt úgy föltette nekünk is, hogy vajon ki lehetett az élettársa? És itt most nem konkrétan a személyre gondol, hogy mi volt a neve, vagy honnan jött, hanem ki lehetett az élettársa egy ekkora koponyának, egy ekkora gondolkodónak, akárki nem lehetett. Tehát egy olyan nőt választott élete társának, aki hasonlóképpen magas intelligenciával rendelkezett. Aztán végül elváltak útjaik, amikor Szent Ágoston megtért. És Szent Ágostonnak a nagysága ebben tükröződik, hogy hajlandó volt feladni önmagát, és ugye mint nagy tanító megalázta önmagát, vagyis elismerte azt, hogy van nála egy magasabb tanító. És ekkor volt az a fordulat, hogy azt mondhatjuk, megtért. Istenhez tért. És a Vallomások című könyvében, ugye az önéletrajzában, ahogy itt említettem a szentmise elején, erről nagyon szépen ír. Ahogy fölfedezi az Istent az életében, az Isten jelenlétét. Jézus Krisztus által, ezt mindig hozzá kell tennünk. Fantasztikus olvasni és okulni az ő vívódásain, az ő gondolatain. Tehát ő, mint nagy, mondhatnánk, tanító, felismerte azt, hogy igen, van nála jóval nagyobb, aki mindennél és mindenkinél nagyobb. És ekkor volt az ő megtérése. Kedves testvéreim, mi magunk is vegyünk példát Szent Ágostonról, illetve gondoljuk át ezt a rövid evangéliumi részletet, mert 2000 év távlatából is tanít és okít minket az Úr Jézus Krisztus.
Gondoljuk át, hogy mi vajon Isten fölé mernénk-e helyezni magunkat. Vagy pedig van bennünk annyi alázat, mint Szent Ágostonban volt, hogy igenis elismerjük. Van egy óriási tanítónk, aki minket vezet, és nekünk csak jót akar. Amen. Kérjük testvéreim a mindenható Istent, minden világosság atyát, hogy teljesítse igazságra éhező és szomjazó hívei kéréseit. Add, Úrunk, egyházadnak bölcs tanítókat és apostoli lelkületű hithirdetőket, hogy a világ egyre jobban megismerje Szent Fiad evangéliumát. Kérünk téged, és hallgass meg minket. Add, hogy megszűnjék az írás tudatlanság a földön, és a Szentírás ismeretében is gyarapodjanak a népek. Kérünk téged, hallgass meg minket. Támasz hívő szakembereket az emberi tudás minden ágában, neved dicsőségére és a lelkek javára. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy a szülők meg ne feledkezzenek ígéretükről, amelyet megkeresztelt gyermekeik vallásos nevelésére tettek. Kérünk téged, és hallgass meg minket. Ne engedd, hogy világi tanulmányainkban előre haladva elhanyagoljuk a szentek tudományát, az imádságos lelkületet és az ember szeretet gyakorlását. Kérünk téged, hallgass meg minket. Nyisd meg az igazság kapuit elhunyt testvéreinknek, és minden megholt hívednek. Kérünk téged, hallgass meg minket. Istenünk, te kiapadhatatlan fényességben lakozol. Gyarapítsd híveidet minden ismeretben, és add meg nekik szent lelked segítségét, hogy életükkel tanúskodjanak a te igazságodról, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Imádkozzatok testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Üdvösségünk áldozatát bemutatva, kérve kérünk irgalmas Istenünk, hogy szentséget családi asztala, az egységjele és a szeretet összetartó kapcsa legyen közöttünk. Krisztus, ami Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, ami Urunk által. Mert megadod egyházadnak, hogy örvendezzék Szent Ágoston ünnepén, és erősödjék a buzgóságának példája láttán. Ige hirdetésével oktatod, és előtted kedves közbenjárására óvod és véded népedet. Mi ezért az angyalok és szentek kórusával együtt dicséretet himnuszát zengjük, s vég nélkül énekeljük. Gloria tua.
Magasztalunk téged, mennyei atyánk, mert életünk útjain velünk vagy mindig. De kivált kép most, midőn szent fiad Jézus szeretetének asztalánál gyűjt egybe minket, magyarázza a szentírást és megtöri a kenyeret, mint egykor az Emmauszi tanítványoknak. Kérünk tehát, mindenható Istenünk, küld el szent lelkedet e kenyérre és borra, hogy Jézus Krisztus jelen legyen közöttünk testével és vérével. Ő ugyanis a kínszenvedése előtti estén vacsora közben kezébe vette a kenyeret, majd hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Majd ugyanígy kezébe vette a borral telt kelyhet, ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hit a bajunk feltámadásodat. Jóságos atyánk, most ünnepi lélekkel megváltásunk emlékét üljük, és hirdetjük, hogy szeretsz minket. Kínszenvedése és halála által szent fiad átment az új életbe, s feltámadásával eljutott a te dicsőségedbe. Nézz jóságosan erre az áldozatra, Jézusra, aki testét és vérét odaadja értünk, és ezzel az áldozattal megnyitja nekünk az utat hozzád, mennyei atyánkhoz. Irgalmas Istenünk, ajándékozd nekünk szent fiad lelkét, a szeretet lelkét. Erősíts meg fiadanak testével és vérével, és az ő képmására újíts meg minket. Áld meg Ferenc pápánkat és Péter püspökünket. Add, hogy az egyház minden tagja megértse az idők jeleit, és növekedjen az evangéliumhoz való hűségben. Nyisd meg szívünket a körülöttünk élő emberek iránt, hogy szeretettel megosszuk bánatukat és aggódalmaikat, reményeiket és örömeiket, és utat mutassunk nekik az üdvösségre. Mennyei atyánk, irgalmas testvéreinknek, akik Krisztus békében hunytak el, s légy irgalmas minden megholdhoz, akinek hitét csak te ismerted. Támaszd fel őket a végső napon. Ha pedig majd a mi útunk véget ér, végy fel minket is országodba, ahol az élet teljessége és az örök dicsőség vár ránk. Engedd, Urunk, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, az apostolokkal és a vértanúkkal, Szent Ágoston püspökkel és minden szenttel együtt, Urunk Jézus Krisztus által téged dicsőítsünk és áldjunk. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Üdvözítünk szavára, isteni tanítására így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És nem vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen.
Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. A mi Úrunk Jézus Krisztus testének és vérének egyesítése váljak a szent áldozásban lelkünk üdvösségére. Uram Jézus Krisztus, az élő Isten félte az atyukat. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlítom, hanem csak ha szó, egy szóval, és meggyógyul az életben.
Könyörögjünk. Kérünk Istenünk, szenteljen meg minket Krisztus asztalánál való vendégeskedésünk, hogy mi, akik titokzatos testének tagjai lettünk, azzá váljunk, amit magunkhoz vettünk. Krisztus a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. Istenem. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Szent mise véget ért, menjetek békével. Istenem.